Guys, most fogok mutatni nektek egy olyan trükköt, ami elméletileg lehetetlen, pedig én már próbáltam egyszer-kétszer, és valamennyire összejött. Mutatom még azt. Írjátok a kommentbe, ha engedi, hogy nektek működött-e. Mutatom is. Szóval előre most szóval most a kupit ne nézzétek, mert nem szeretek takarítani oda, és akkor mi mondtam, már mindig megtakarítom, hogy így kinyújtod a kezedet, elmébe így csinálsz, így, kezedet megfogod így, és akkor így átdugod. Hát ez easy peasy. Nem tudom ki az, akinek ez nem megy, de hát lehet vannak olyan nézőim. Nem, egyébként ki mindjárt. Amikor felveszem a videót, 17-41 van. Útja. Hát úgy látszik, ez nekem sikerül. De neked vajon sikerül? Lájkolj, ha sikerül neked, diszlájkolj, ha nem tetszik. Nem sikerült neked. Sziasztok!